A fejlesztési terv stratégiai keretet ad, amely alapján meghatározzák a konkrét aktivitásokat és irányítják a forrásokat. Ezzel jelentősen befolyásolhatók az élet és munkakörülmények vajdaságban, mondta el Maja Szokics Heger, a Vajdasági Fejlesztési Ügynökség stratégiai kutatási osztályának vezetője. Najvažniji princip i načelo prema kome se sprovodi ovaj proces jeste uključivanje javnosti, njegova transparentnost i što veća uključenost ne samo građana nego i stručne javnosti. Mi smo od samog početka, mi smo sada već u fazi definisanja vizije i prioriteta prava za od samog početka smo pozivali javnost da se, da se uključi. A lakosság véleményének kikérése érdekében kidolgoztak egy online felületet, amelyen keresztül követni lehet a fejlesztési terv alakulását. A plán rázvoja apv.rs oldalon március 24-ig kitölthető egy kérdőív is. Smo građanima mogućnosti da kažu šta misle o stanju svakoj od sfera društvenog ekonomskog života, zaštite životne sredine, infrastrukture i tako dalje. I naravno smo stavili mogućnost da kažu šta bi oni i na koji način bi oni promenili neke stvari za koje smatraju da su najvažnije. A fejlesztési tervvel nem oldható meg minden kihívás, de felismerhető, hogy mi a legfontosabb számunkra és milyen irányba kell elmozdulni a vajdasági életszínvonal javítása érdekében. Ehhez azonban fontos a minél tömegesebb véleménynyilvánítás, szögezte le Maja Szokics Heger.